jelentette a magyar mulatós világ egyik legnépszerű csapatát. Itt van, aki egész este fújja a szacsiát majd neki. Jani! Aki egész este dobol neki. Tibi! És aki egész este énekel neki. Nandi! És most már biztos kitalálta mindenki. A színpadon a 60 fiú! Szép jó estét, kerekparaszt! Kicsit árébb jövök, mert indul a mikrofonon. Na, jó estét kívánunk mindenkinek, hát egy kicsit megcsúszva is, de hát azért itt vagyunk, végül is nem rajtunk múlott ez az egész történet. Ugye, mint már mondtam nektek tavaly, hogy idén egy kicsit nagyobb felvonulással fogunk itt lenni, hát fogadjátok szeretettel, van köztük kettő táncos lány, egy nagy napsot nekik! Van köztünk kettő vokálos, akik ott vannak hátul, ugye, és a szokásos felállás, ami itt vagyunk, ugye, mikrofonnál ének, vokál, Szajgó Nándor. A zenekarnak a vezetője Merkel Tibor. És Hídvégi János. És a lányokat meg úgy hívják, hogy Viki, Vidi, Bea és Lóra. A hátulában. Mint amint tudjátok, hát ez a zenekar 5 éve alakult meg. Hát ez a nap most bejött, úgyhogy ma vagyunk pont 5 évesek, úgyhogy szeretnénk nektek ezzel a kis mulatsággal nagyon jó szórakozást csinálni nekünk, és köszönjük nektek, hogy mi itt lehetünk ismét, és a sok biztatást, amit kaptunk tőletek, meg kapunk a mai napig. Szerintem vágjunk is vele, jó, mert nagyon elment az idő, rettentően elment. Van egy olyan dal, amivel szerintem lehet nyitni itt egyből, hogy Máma este ti nálatok buli van. Kerekparaszton így van. Ki ismeri ezt a dalt, tegye fel a kezét jó magasra. Egy jó nagy sikítást hozzá még. Akkor csapjunk bele. Na akkor hagy szóljon ez a dal ide kerekparaszta az 5. szülinapok alkalmából. Mindenkinek küld ezen a dal. Érezzétek jól magatokat. Na gyerünk, csapjunk bele! Na segítsetek, hogy van, figyelj! Máma este ti nálatok buli van. Főleg amikor a 60-i fiú kizzad. Igen, testvér, a szélesetként használó. Egész éjjel dillenete, bólizó.
szépen köszönjük. A vokálba kérnék a kontrollba majd ide a zenekarnak. Én is kérnék a vokálba ide, nem hallom. Köszönjük szépen. Köszönjük. A zenéből. Én a zenéből. Nagyon szépen köszönjük, hát közben így a fiúk még beállítgatnak itt minket. Szerintem bemelegítésnek ez nem volt olyan túl rossz. Nem nagyon hallom, kicsit hangosabban beszéljetek. Ez az, ez az. Megpróbáltunk nektek összeválogatni itt az 5 év eseményeiből ilyen különböző nótákat. Hát amikor elkezdtük itt az egésznek az elejét, akkor volt egy olyan dolog, hogy tudod, én úgy szeretek, úgy imádlak. Ki ismeri? Na jó van, de akkor folytatjuk ezzel, hogy tudod, én úgy szeretlek, úgy imádlak. Tudod, én úgy szeretlek, én úgy imádlak. Minden ilyen téged válnak. Ismeri? Soha többé nem dobnálak. Boldogságom nem találom, merre jársz most kedvesem. Te vagy nékem a világon, hát az egyetlen szerelmem. Gondolj újra a szép napokra, mikor velem voltál kedvesem. Nem tudnálak elfeledni, hisz te vagy az én életem. Na gyerünk, hogy van, segítsetek benne. Tudod, hogy úgy szeretlek, én úgy imádlak. Minden ilyen régen várra, soha többé nem dobnál, senki sem el. Tudod, én úgy szeretlek, én úgy imádlak, boldog színet éjjel várra, soha többé nem dobnál, senki sem el. Két karomba zárlak téged, én soha nem engedlek el, teljesíted. Szívem, lelkem, még szerelem. Megszeretni téged, édes, tudod, nagyon-nagyon könnyű volt. Tiéd az én szívem, lelkem, az egyetlen szerelmem. De hogy már segítsenek mindenki? Tudod, hogy úgy szeretlek, én úgy imádlak. Minden ilyen téged várra, soha többé nem volt nála, senki sem el. Tudod, én úgy szeretlek, én úgy imádlak, boldog színet éjjel bámra, soha többé nem dob nála, senki sem el. Gyere, Jancsi, a szakszival, ez az tányok, rázzátok. Csiki, tiki, tiki, rázz meg, Jani, egy nagy kacsó, vagy egy nagy, egy csikitán. Ez az. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, voltak itt kérések, boldog szülinapot, akinek a szülinapja van, kértek tőlünk zenéket is, folyamatosan játsszuk majd. És külön a rendőröknek is, megígértem nekik, hogy nem mondom, hogy a rendőröknek is szól a dal, akik főztek ma este, meg mindenkinek szól a dal, a következő dal pedig az, mert kide csillog a szemed. Ez egy új dal, egyébként nem tudom, hogy mindenki hallott-e tőlünk, szerintem nem sokan, de most mindenki fogja hallani, úgyhogy fogadjátok szeretettel tőlünk ezt a dalt. Amikor rá gondolod, szemeim
A hölgyeknek, és akkor kicsit könyörögnek neki. Hát most letérdeljenek le, mert nagyon sárga. Így szeretnek, úgy szeretnek, tehát aki gondolja, szépen nyugodtan letérdelhet a hölgye párja mellé. Ugye már mint tudjátok, hogy miről van szó. Ez a dal, ez annak a cím, hogy utoljára küldöm neked ezt a csokor orgonát. Aki ismeri, azt tegye fel a kezét, az jó nagyon magasra. Ezzel a dal, ez már szerintem egy ilyen örök sláger, ezt mindenki feldolgozta, mint is megcsináltuk nagyon sokan. Úgyhogy fogadjátok tőlünk szeretettel. Utoljára küldöm neked, segítsetek, ezt a csokor orgonát. A nagyobbnak szól. Elfelejti mégsem lehet. Meg a lányoknak. A májusik éjszakát. Na gyere, most indul be. Oh,